Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról részvőket is. Én Barta Tusek Nibolya vagyok, PPH igazgató. Barta Tusek János vagyok, PPH igazgató. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegezi egymás kortól, nemtől függetlenül. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, a szervezetünk alapító és vezetője fogja tartani. Ő a Problem Prevention Holding, röviden PPH, Hunor Trade Zrt. És a Nyílt Akadémia, a Tanada 2000 Kft. Alapítója és vezetője. Egyik legismertebb mesterkócs, személyiség és képességfejlesztő szakember. Nem volt a múltban sem ő, sem hozzátartozói kisztag vagy pártag, illetve vezetőbeosztású. Nem örökölt se vagyont, se rangot. Nem vett részt a privatizációban sem. 87 óta szerzett tapasztalatot az emberekkel való helyes bánásmód területén. 91-től lett tapasztalata a csapatban együttműködés területén. 93-tól rendelkezik tapasztalattal a cégvezetés, az ember és az élet működése, a személyiségfejlődés, a probléma megoldás, az emberek vezetése és oktatása területén is. 96-tól kezdett a spiritualitás felé nyitni. Több pénzintézet vezetője is volt a múltban. Jelenleg Magyarország egyik legnagyobb független spirituális szervezetének a vezetője. Irányításával a PPH 4 különböző területen lett piacvezető. Nincs még egy olyan ember Magyarországon, akinek a vezetésével 4 különböző területen lett egy szervezet piacvezető. Vezetésével már több százezer ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget. Személyesen eddig több tízezer ember képzésében vett részt. Nem igazán jellemző, hogy ilyen óriási tapasztalattal rendelkező üzletember az egyének és a társadalom szellemi felemelkedésére tegye az életét. 84 óta Budapesten él családjával. Feleségével, Mariannal kiegyensúlyozott boldog családi élete van, 2 fiúgyermeket neveltek fel. Ő nem egy olyan tanító, aki úgy akar az embereken segíteni, hogy az élete közben romokban hever. Csak olyan dolgokat tanít, amit használ is. 1987 óta szerzett kivételes tapasztalatai és hatalmas eredményei tették itt különleges tudású és képességű emberré. Szedlecsik Miklós úgy lett neves magyar tanító, kiváló előadó, illetve motiváló, hogy átlagemberként hatalmas kitartással és lelkesedéssel ért el eredményeit, szerezte meg egyedülálló tapasztalatait és tudását, az élet vezette a mostani útjára. A vezetőnk több különleges képességet kapott. Az ember és az élet működésével kapcsolatban hall vagy olvas valamit, ahhoz kap részletes információt és tudást. Képes az emberről és az életről szóló olyan információkat lefordítani a köznyelv számára, amelyeket mások tanítottak, de azok legtöbb ember számára értetlenek. Ha szükséges, képes személyek esetében is információt kapni a múltról és a jövőről. Ha az élet vagy emberismerettel kapcsolatban új kérdés merül fel, gyorsan kap választ, hogy átadhassa az információt. Küldetése, az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorban. Szeretném megkérni vezetőnket, Szedlecsik Miklós mesterkóst, hogy jöjjön és tartsa meg a mai képzést. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, Szedlecsik Miklósnak hívnak, mint elhangzott. Na nézzük meg akkor, mivel is foglalkozunk, jó? Mit csinálunk? Hát nem tudom, mennyire tudjátok, hogy mit jelent, hogy coachképzés. Akik itt tanulnak, azok tudják. A coach egy szakma, és egyébként egy angol szó maga a coach, azt jelenti edző, tehát ilyen sportrendezvényeken láthatjátok, hogy ki van írva, hogy coach, nyilván nem a magyar sportrendezvényeken, hanem a külföldi sportrendezvényeken, ki van írva, hogy coach, az azt jelenti edző. És mi egy edző dolga? Kihozni valakiből a legjobbat és a legtöbbet. Nyilván a sport esetében a sportolókból. Nálunk nem a sportolókból hozzuk ki a legjobbat és a legtöbbet, hanem úgy általában az emberből hozzuk ki a legjobbat és a legtöbbet. Tehát a coach arra képes,
hogyha valakinek valami problémája van, az mindegy, hogy családi vagy személyes, akkor képes rávezetni az ügyfelét arra, hogy mi a problémája oka, valódi oka, és mi a problémájának a megoldása. Természetesen, hogyha valaki képes erre, hogy a problémák okát ismerje, akkor képes arra, hogy a saját életében is a problémák okát felfedezze. Ha valaki képes arra, hogy a problémák megoldását ismeri, akkor arra is képes, hogy a saját életében, ha történik egy probléma, akkor annak a megoldását is ismerje, illetve meg is oldja. Tehát nem csak arra jó a coach, hogy jövedelemszerzésre, mert egy szakma, mint az imént említettem, tehát a coach egy szakma, méghozzá nem egy régi keletű szakma, de ugye egyre népszerűbb. Egyébként ugye azt is el lehetne mondani, hogy mi vagyunk Magyarországon a legnagyobb coachképző intézmény, és lényeg az, hogy nem csak egy olyan szakma, amelyikkel pénzt lehet keresni, hanem arra is jó, hogy az ember egy más minőségű életet éljen. Tehát az embernek azért szokott rossz minőségű lenni, vagy nem kellően jó minőségű lenni az élete, mert a problémáit a legtöbb ember nem nagyon tudja megoldani. Mit szoktak az emberek csinálni, hogyha valamilyen problémája van saját magának, vagy a párjával együtt, kettőjüknek? Mit szoktak csinálni? Mást hibáztatnak. Tehát például akik eladósodtak, azok jellemzően kit hibáztatnak, vagy mit hibáztatnak? Nem magukat, hanem a bankot. Ha nehézségeik vannak, mondjuk anyagi nehézségeik vannak, akkor kit hibáztatnak? Mondjuk a munkáltatót, hogy nem fizet eleget. Ha mondjuk nincs munkájuk, akkor az államot hibáztatják, hogy miért nem terem több munkáját. Stb. Stb. Tehát nézzetek körül, az emberek jellemzően nem saját portájukon söpörgetnek, hanem ugye másra mutogatnak. Na most ebben van egy nagy gond. Méghozzá az, hogy az ember, ha egy problémával küzd, és másra mutogat, az mindegy, hogy az állam, vagy a munkáltató, vagy egy adott személy, az nem fogja a te problémádat megoldani. A te problémádat egyetlen egy személy tudja megoldani. Te saját magad. Ha családi problémád van, az azt jelenti, hogy mondjuk a pároddal van együtt kettőtöknek problémája, bármilyen jellegű, akkor nyilvánvaló kettőtöknek kell megoldani, és nem fogja az se az állam helyetted megoldani a problémádat. Se a szülőt, ha felnőtt vagy, se a gyereked nem fogja megoldani, se a munkáltatód nem fogja megoldani, se a jó Isten nem fogja megoldani, a te feladatod. Segítséget esetleg kaphatsz innen, onnan, amonnan, de hogy nem fogják helyetted megoldani, az hold biztos. Na most, ha valaki viszont nem oldja meg a saját problémáit, akkor vajon miért nem tudja megoldani? Hát mert nincs tudása. Tehát nincs tudása. Tehát az embernek szüksége van arra, hogy rendelkezzen olyan jellegű tudással, mutatom, ami az összes életterületére vonatkozik. Az embernek alapvetően megnézed, nem 8, nem 12, hanem 10 életterülete van. Fontos, hogy tudjunk bánni önmagunkkal, tehát rendelkezzünk saját magunkkal kapcsolatos tudással. Ide tartozik például az önismeret,
rende, de ide tartozik az önbizalom, önértékelés, önbecsülés, ide tartozik a, például az optimizmus, stb. Stb. Szükséges, hogy az ember tudjon bánni a saját párjával, szükséges, hogy a szüleivel, szükséges, hogy a gyerekeivel tudjon bánni. Na most ezek a területek, párod, szülei, gyereket, ha megnézed, ez úgy működik, hogyha bárkivel kapcsolatban neked gondod van, ezek közül, párod, szülőd, gyereked, bármelyikkel, akkor olyan mértékben elvonja a figyelmed, hogy az életben nem fogsz haladni. Tehát ugye legalapvetőbb dolog, hogy ezekkel, evel a 2-es, 3-as, 4-es életterülettel jól tudjunk bánni. De az, hogy jól tudjunk bánni evel a 2-es, 3-as, 4-essel, nyilván fontos, hogy önmagunkkal jól tudjunk bánni. Mert ha önmagunkkal sem tudunk jól bánni, akkor hogy bánjunk jól a párunkkal, a szüleinkkel, a gyerekeinkkel? Tehát még egyszer mondom, ez egy nagyon fontos dolog, hogy figyeld meg. Ha egy idegennel, vagy egy kollégával, vagy bármilyen, nem vérrokonoddal van probléma, közel nem vonja úgy el a figyelmed, mint a vérrokonod. Jó, a párod az nem vérrokonod, de akkor inkább úgy mondanám, mint a közvetlen hozzátartozod, jó? Ha ez jobban tetszik. Tehát ha egy közvetlen hozzátartozóval van gondod, sokkal jobban elvonja a figyelmedet más dolgokról, mint gyakorlatilag bárki mással van problémád. Tehát ugye itt van a másokkal való problémád, ha esetleg több emberrel van problémád, akik nem közvetlen hozzátartozód, vagy közvetlen hozzátartozóid, akár több emberrel van problémád, gondod, az nem vonja el úgy a figyelmedet, mintha egy közvetlen hozzátartozóddal van gondod. Tehát a közvetlen hozzátartozókkal való gond sokkal nagyobb mértékben elvonja az embernek a figyelmét, mint bármi más. És miért van szükség a figyelemre? Mert az ember úgy működik, a figyelem az a jelenben szükséges. Tehát a jelenben kell. És ha jelenre nincs az embernek figyelme, akkor mi fog történni? Az fog történni, hogy az illető hibázik. Mivel hibázni soha nem a jövőben tudunk, soha nem a múltban tudunk, hanem mindig a jelenben hibázunk. És természetesen, ha a jelenlegi jelenünkben, amiben hibázunk, mondjuk egy nap múlva már a múlt, akkor is a jelenünkbe hibáztunk. És ha a jövőben hibázunk bármikor, akkor is a jövő jelenében hibázunk. Világos ez? Tehát az ember hibázni csak a jelenben tud. Világos ez? Ezáltal, ha az illetőnek nincs elég figyelme a jelenre, miért? Mert elvonja a figyelmét egy probléma. Egy probléma az mindig a múlt. A jövő az nem probléma. Tehát a jövő nem tud előidézni problémát, mert a jövő az még meg se történt. És a jövő az képlékeny, ami azt jelenti, hogy lehet ilyen is, vagy olyan is. A jövő akkor jelenthet gondot, ha valaki fél a jövőtől. Oké? Mert ha a jövőtől fél valaki, a jelenben fél. Nem tudom, világos-e. És ha jelenben fél valaki, és arra gondol, hogy jó, milyen rossz lesz a jövőben nekem, és milyen mennyire félek tőle, akkor a figyelme már nem a jelenben van, hanem a jövőben. Tehát az ember akkor hibázik, hogyha a figyelme vagy a múltban van, vagy a jövőben van,
és nincs elég figyelme a jelenre. És ha megnézed, ma ez az általános probléma. Az emberek figyelme az a legkevésbé van a jelenben. Sőt, úgy is lehetne mondani, hogy mióta élünk, azt látod, hogy átlagosan az emberek figyelme a legkevésbé van a jelenben. Világos ez? Tehát amikor például az embereket avval ijeszgetik, hogy ha nem oltatják be magukat, meghalnak, a halál az nem a jelen, az a jövő. Tehát ijeszgetik a jövővel. Világos ez? Szó szerint a jövővel ijeszgetik az embereket. Magyarul elvonják a figyelmüket a jelentől. Miért? Hogy többet hibázzanak. És beviszik a figyelmüket egy olyan jövőbe, ahol minden bizonytalan. A jövő az soha nem biztos. Ezt jó jegyezd meg. A jövő soha nem biztos. Az mindig bizonytalan. Egy biztos, tudod mi? A múlt. De a múlt csak akkor biztos, ha arról a múltról te győződtél meg. Világos ez? Ha más győződött meg arról a múltról, és nem te, akkor te számodra az a múlt már nem biztos. Érthető ez? Mert az a másik személy a múltat úgy adja elő neked, ahogy ő akarja. Tehát magyarul, amikor megetetnek azzal, hogy mi történt a múltban, akkor hát ha jól csinálod, akkor feltételesen fogadod el. Oké? Miért? Mert nem te győződtél meg róla. Világos ez? Tehát akkor menjünk egy kicsit vissza. A jövő az képlékeny, és nem kell tőle félni, mert ha az ember a jövőtől fél, akkor azzal kialakítja az, hogy jogos volt a jövővel kapcsolatos félelme. Nagyon érdekes, mert mit tudom én, figyelgettem. Mikor? Ma is, meg tegnap is. Ugye tudjátok már a... főleg ma. Itt kim voltam, és itt elsősorban itt most jutott eszembe, hogy itt figyelgettem. Igen, nem is tegnap, ma figyelgettem. Hogy ugye már nem kötelező a közterületen a maszk használat. És megnéztem, hogy mégis kik hordtak maszkot. És képzeljétek el, túlnyomó többségében tudod, kiken volt maszk? Az egész fiatalokon, nem a gyerekeken, az ilyen 20 év, 30 év közöttiek, érted? De akár 20 év alattiakon. Csak lestem. Érted? Csak lestem, mint Jani a moziban. Érted, hogy a fiatalok így félnek, hogy már amikor nem kötelező a maszk, akkor is maszkban vannak. Méghozzá a jó része. Azt láttam, hogy a fiatalok többsége maszkban volt. Érted? Jó, nem órákon keresztül néztem. Hát pár perc alatt itt elég sokan járkálnak, és azt figyeltem, érted, egy pár percig. És a fiatalabbaknál idősebbek, azokkal jellemzően nem volt maszk. A fiataloknak meg a többségén maszk volt. Most képzeld el, ha egy fiatal így fél a jövőtől. Hogy él? Érted? Tele van félelemmel. Tudod, mi lesz az olyan emberekkel, akik a jelenük tele van félelemmel? Tudod, mire viszik? Semmire. Semmire se fogják vinni. Tehát az embernek van egy alapvető, tehát
egy olyan fajta működése, ami meghatározza a jövőjét. Ez most egy kis tanítás. De nem fogom a módszereket elmondani, csak azt, hogy, tudjátok, hogy ezen változtatni kellene. Egy alapvető módszer. Jó? Vagyis egy alapvető működés. Nem módszer, csak alapvető működés. Mégpedig az, hogy szükséges a jelenben a jövővel kapcsolatban egy optimizmus. Az a személy, aki a saját jövőjével, vagy akármi abban annak a környezetnek a jövőjével, vagy az emberiség jövőjével nem optimista, az nagyon nagy bajba lesz a jövőben. Világos ez? Ez bármikor megfigyelhetted, ugye én 93 óta figyelgetem az emberek működését, vagyis 91 óta figyelgetem az emberek működését, és 93-tól már vezetek is embereket, és azóta ugye hála Istennek jóval több mint 100 000 embert tudtam megfigyelni azáltal, hogy együtt működtünk valamilyen szinten, hogy hogy működnek, és azt láttam, saját tapasztalat, de ezt tanultam is egyébként, és annak alapján kezdtem el figyelni, hogy azok az emberek, akik a jövő saját jövőjével, vagy mit tudom, a családja jövőjével, vagy a világ jövőjével, mindegy, pesszimisták, igazából nem tudták sokra vinni. És ez egy érdekes dolog. Tehát az embernek a jelenben szüksége van a jövővel kapcsolatosan optimizmusra. És ha az ember ezt nem teszi, hát nem sok jövő, jó jövő várható számára. Tehát olyan, amit szeretni fog. Márpedig, ha most körülnézel, akkor nem éppen az optimizmus, hogy is mondjam, látszódik az embereken, vagy hallod az emberektől az optimizmust. Na most miért csináljuk ezt az egészet, jó? Tehát a coachképzéseink által képes lesz bárki arra, hogy helyesen bánjon minden életterületével, és nem csak azt mondjuk meg, ez egy lényeges különbség, hogy nem csak azt mondjuk meg a fizetős képzéseinken. Tehát te elmehetsz fizetős képzésekre. Ezek a fizetős képzések, ezek jellemzően párnaposak. Tehát olyan fizetős képzések, ahol azt mondják meg, hogy hogyan változtass az életeden pozitív irányban. Na most, de ott tudod, mit mondanak? Megmondják azt, hogy mi a baj. Ez jó. És azt is megmondják, hogy mi lenne az ideális. Ez is jó. Csak azt nem mondják meg, hogy juss oda. Vannak ilyen képzések, amelyek megmondják, hogy hogy juss oda. Csak az tanfolyam. Tehát az tanfolyam. Tehát egy párnapos motivációs szemináriumon te nem fogsz módszerekhez jutni sehol. Tehát sehol. A tanfolyamok azok arra hivatottak, hogy módszereket is átadjanak. De ha te beiratkozol egy tanfolyamra, hogy változást idézzen elő benned, tudod, mit láttam? Kivétel nélkül mindenkinél? Hogy azoknál idézett elő változást, akik hosszú távon csinálták azt, amit tanultak. Azok, akik, mit tudom én, elvégeztek egy 1-2 hetes tanfolyamot, vagy akár egy 1 hónapos tanfolyamot, én nem láttam igazából változást. Tudjátok miért? Mert az embernek van egy működése, és ez a következő, hogy ha a környezet nem változik, akkor az illető visszaváltozik arra a szintre, amin volt. Tehát a visszarendeződés
az minden szinten az életben működik. Minden szinten. Ezeken a területeken is. Tehát, hogyha valamit nem fejlesztünk, nem építünk, nem gondozunk, akkor visszarendeződik abba az állapotba, amiben volt, vagy amiből kiindult. Na most, egy ember kiindul egy bizonyos helyzetből, bizonyos állapotból, és elkezd fejlődni, de a környezete az marad, és igazából ezáltal gyakorolni nem tud folyamatosan, mert ugye folyamatosan kellene gyakorolni, akkor szépen visszarendeződik abba az alapállapotba, mint amiben volt. És ez nagy probléma. Azért nagy probléma, mert gyakorlatilag kifizette a nagy lóvékat, és igazából sok minden nem történt. Tehát sok minden nem történt. Na most általában a képzések, ahol az emberek fejlődhetnek, nem olcsóak. Tehát nem olcsóak. Kihasználják azt, hogy az embernek nincs más lehetősége. Vagy fizet a fejlődésért, vagy nem fog fejlődni. Ennyi. És ha kicsit körülnézel, akkor azt látod, hogy az valódi képzések, ami módszereket is adnak, az óránként ott kezdődnek, hogy jó pár ezer forint. Persze vannak olyan képzések, ahol képzésnek tűnő dolgok, ahol igazából motiváció van, és mit tudom én, beszél valaki arról, hogy ő honnan indult és hova jutott, aha, csak te nem ott vagy, ahol ő volt. Nem tudom, elég világos voltam-e. Tehát te nem abban az élethelyzetben vagy, amiben ő volt. Érted? Te egy saját élethelyzetben vagy. És a saját élethelyzetedből kell változnod. És tudod, a saját élethelyzetből, illetve élethelyzetedben személyes tanácsokra van szükséged. Mert ha nincsenek, tehát mivel minden embernek más élethelyzete van, mondjuk kivétele egy házaspár, tehát más élethelyzete van, ezért nem lehet ráhúzni az emberekre egy sablont, és azt mondani, hogy mindenkinek ez a fajta fejlődési módszer eredményes lesz. Nincs ilyen. Mert más élethelyzetekben vagyunk mindnyájan. Mondom, kivétel a párok. És onnantól kezdve, hogy más élethelyzetben vagyunk, hiába húznak ránk egy sablont. Egyszerűen elakadunk, mert a sablon annak a problémának a megoldására nem jó. Világos ez? Ezáltal, hogyha valaki nem kap személyes támogatást arra az adott problémára vonatkozóan, ami akadályozza az ő fejlődését, akkor nem fog fejlődni. Tehát amikor az ember sok ember tanít, akkor azt tanítja, hogy általában mi hogy működik. De nem tudja azt tanítani, ami minden embernek működik. Tudod miért? Mert minden ember más, és más élethelyzetben van. Ha lenne két egyforma ember, akkor annak a két egyforma embernek lehet pontosan azt a két dolgot. Ezért lehet tanítani, mert ugye például egy pár esetén lehet úgy coachingolni egy párt, hogy mind a kettő elkezdjen abba a párkapcsolatban mondjuk fejlődni. Mert ők egy élethelyzetben vannak. De most gondolj bele, mitől én, ha most odalaksz 10 párt, amelyikre gond van a házasságával,
az egyiknek ezért van gond a házasságával, a másiknak azért van gond a házasságával, a harmadiknak meg azért van gond a házasságával. És onnantól kezdve, ha ugyanazt tanítod, hogy fognak megváltozni? Na most gondold végig, hogy úgy működnek az emberek, hogy onnantól, hogy megfogantunk, történnek velünk dolgok. És minden olyan dolog, ami negatív hatást gyakorolt ránk, az múltbéli negatív emlékképeket hozott létre. Ezek a múltbéli negatív emlékképek olyan mértékben befolyásolják az emberek jelenét, hogy az emberek többségének fogalma nincs, hogy miért nem úgy mennek a dolgok, ahogy ők szeretnék, mert egyszerűen az elméjének egy bizonyos fele, a bal oldal, amit úgy hívnak, hogy a reaktív elme, egyszerűen nem engedi, hogy ő neki az élete úgy alakuljon, ahogy ő azt szeretné. És a reaktív elme azért nem engedi, mert leblokkolja az illetőnek a működését, az olyan fajta működését, amit szeretne, hogy működjön, mert a múltbéli negatív emlékképek erősebbek, mint a jelenbéli történések. És ha jelenben az illetővel történik valami, akkor olyan blokkot hoz létre a baloldali agyféltekén révén, ugye a reaktív elme, hogy egyszerűen az illető képtelen a jelenben úgy cselekedni, ahogy az ideális lenne. Na most gondold végig, hogy az embereknek hányféle negatív történésük lehetett mondjuk akkor, mikor az édesanyjuk hasába volt. Hányféle negatív történés lehetett mondjuk az első 7 évében, mikor megszületett. Mert ez a 7 év plusz 9 hónap, ez olyan mértékű befolyás, hogy az illető nem úgy működött, mint egy felnőtt ember, hogy képes különbséget tenni. Mert egy felnőtt képes különbséget tenni. Tehát képes azt mondani, hogy mikor valaki, aki bántja mondjuk szóban, egyszerűen azt mondja rá magában, hogy ez úgy hülye, hogy van. Na most a gyerek nem tud ilyet csinálni. Érted? Tehát a gyerek nem tud különbséget tenni. A gyerek az 7 éves korig, onnantól, hogy megfogant, mindent magára vesz, ami negatív. Mindent. Na most gondold végig, hogy két ember, kivétel ha ikrek, ugye az ikrek élnek meg ugyanazt 9 hónapon keresztül, de onnantól kezdve, ha már növekednek, nem biztos, hogy pont ugyanazokat az életek, helyzeteket élik meg már 7 éves korukig. Na most, tehát már az ikrek sem tudják 7 éves korukig pont ugyanazokat az élethelyzeteket megélni. Én ismertem, illetve ismertem ikreket. És hát gondold végig akkor, hogyha két különböző emberről beszélünk, akkor mennyire éltek meg hasonló élethelyzeteket. Ezáltal, amikor az embereket tömegesen tanítják, általános tudást lehet adni az embereknek, ami úgy általában működik. De speciális esetben plusz segítségre van szükség. És ezért kell a coach. Világos ez? Tehát ezért kell a coach, mert a coach képes arra, hogy a speciális dolgokat megoldja. Világos ez? Tehát megkeresse az okot és a megoldást. Világos? Tehát a coachnak erre van tudása. Hát kivétel,
Akkor, hogyha nem tanul kellőképpen, vagy nem tanul minden területet. Miért? Mert vannak olyan coachképző intézmények, ahol a szellemi dolgok azok nem annyira működnek, tanítják, mint a fizikai dolgokat. Csak az ember az nem csak fizikumból áll, hanem az ember a szellemi dolgokból is áll. És ha nagyon finoman akarnánk fogalmazni, akkor 50-50 százalék. De ha jobban belemerülünk a dologba, akkor azt mondanánk, hogy a fizikum az csak 40 százalék. És a szellem, a szellemi dolgok azok 60 százalék. Miért? Mert van bennünk egy lélek. És a lélek, a lelkünk, a saját lelkünk fejlődéséért vagyunk itt. És nem a testünk fejlődéséért. A tested, tehát beleértve az agyad, a lelkedhez képest parányi tudást tud felhalmozni. Szó szerint értsétek. Parányi tudást. A lelked ahhoz képest, amit az agyad fel tud tudást dolgozni és halmozni, annak a megszámálhatatlanul nagyobb mennyiségére képes. Érted? Tehát a lélek az korlátlan mennyiségű tudás befogadására képes. Na most gondold végig, mondok példát, jó? Ha az agyadat rákötnék egy számítógépre, és elkezdenék betáplálni a világ tudását, tuti beleőrülnél. Világos ez? Megőrülnél. A lelked meg azt mondaná, hogy még. Oké? Még kérek. Ez kevés. Oké? Tehát ami előtt leszületsz, nem a testednek, hiszen nincs, nem volt ott tested a létközi állapotban, nem a testednek törlik a tudását, hanem a lelkednek. És tudod, miért törlik a tudását a lelkednek? Nagyon egyszerű. Hogy az az előző életben létrejött negatív események, azok ne befolyásolják a következő életedet. Érted? Mert ha megnézed, most ahány éves vagy, milyen mértékben befolyásolja az életedet az ez életi negatív történés. Most képzeld el, hoznád az előző életek negatív történését is. Tudod, mit csinálnál? Minden bénán csinálnál. Szó szerint. Tehát minden pillanatban reaktív elmés működést mutatnál. Minden pillanatban. Tehát örülj, hogy az előző életi tudásaidat nem hozod. És csak az ez életit hozod. Mert az ez életit lehet gyakorlatilag semlegesíteni. Úgy is lehet mondani, hogy törölni. De inkább semlegesítés a jobb kifejezés. Tehát ami ebben az életben történt veled, annak felderíthető, hogy miért történt. Sőt, még nagyjából az is, hogy mikor történt. Sőt, akár pontosan, hogy mikor történt. És meg lehet érteni, ha valakinek kellő tudása van már, meg lehet érteni, hogy annak a történésnek miért kellett veled úgy történnie, ahogy történt. Mert itt van a kutya állásva, hogy az emberekkel, ha történnek dolgok, mit szoktak csinálni? Jaj Istenem, miért pont velem? Ezt szokták csinálni. Miért vagyok ilyen szerencsétlen, meg stb. Stb. Na most gondold vele végig, hogy mennyivel jobb, mikor az ember azt mondja,
hogy tudom, hogy ennek miért kellett velem megtörténnie. Na most gondold végig, mit tehetsz egy olyan helyzettel, amikor azt mondja az ember, hogy jaj, miért pont velem történt? Mit tehetsz vele? Semmit. Semmit. Vagy mikor azt mondja az ember, miért vagyok ilyen szerencsétlen? Miért történt velem? Mit tehetsz azzal a helyzettel? Semmit. De mikor azt mondja az ember, hogy tudom, hogy miért történt velem. Érted? Na azzal tudsz mit tenni. De ahhoz, hogy tudjad, miért történt veled, kell tudás. Persze, ugye sok esetben jó az általános tudás, de vannak speciális helyzetek. Persze ez úgy működik, én azt tapasztaltam, minél többet tanul az ember egy helyen, annál inkább egyre több és több élethelyzetére tudja a pontos megoldást. Meg az okot előtte természetesen. De például valaki idejön egy új tanulóként, hát ő még nem végezte el a 3 évet. Tehát nincs annyi tudása, hogy a 3 évvel kapcsolatosan, ami elhangzott okok, azzal ő tisztában legyen. Nincs. És akkor elindul például, na akkor változtatok az életemen. És akkor elakad, mert hiányzik még az az ismeret. És akkor ilyenkor van az, hogy van az embernek egy szervezője, ha az régebben tanul, itt tanul, akkor már lehet, hogy tud segíteni. Vagy van egy vezetője, aki még régebben itt tanul, akkor az még többet tud segíteni. Vagy van egy igazgatója, aki még régebben itt tanul, még többet tud segíteni. És akkor azt a speciális megoldást, ami rá vonatkozik, az lehet, hogy 5 perc alatt megadja. Érted? És az illető pedig azt mondja, ó, tényleg, de jó, legalább már tudom. Tehát az ember úgy működik, ha valaminek tudja az okát, akkor általában megnyugszik. Ugye az egy probléma, nagy probléma, amikor az ember nyugtalan. Zaklatott, úgy is lehetne mondani. Ugye ezt észrevettétek az életetekben, hogy nem jó zaklatottnak lenni, nem? Nem jó nyugtalannak lenni. Az a jó, ha az ember nyugis, nem? Nyugodt vagy, az a jó, ha nem vagy zaklatott, nem? És ha az embernek tudása van, akkor sokkal kevesebb a nyugtalansága, sokkal kevesebb a zaklatottsága. Szokták tőlem kérdezni például azt, hogy valaki éjszaka nem alszik nyugodtan. És akkor meg lehet tőle kérdezni is nappal, mennyire vagy nyugodt? Mert az éjszaka az a nappalnak a következménye. Ha az ember valaki nyugodt nappal, akkor nyugodt éjszaka is. Az a nyugtalan éjszaka, aki nappal is nyugtalan. Világos ez? Tehát akkor legyen az embernek annyi tudása a jelenben, hogy nyugodtan tudja élni az életét. Hogyha bármi történik, akkor nyugodtan tudjon ahhoz a történéshez hozzáállni. Érthető? Most akkor nézzük még egy kicsit tovább. Tehát miért csináljuk ezt az egészet? Jó? Tehát van egy küldetésünk, az, hogy a tudás átadással, a coachképzéseink által, és adva gyakorlási lehetőséget is természetesen a coachképzésekhez, akinek, ugye, aki akar gyakorolni, nem kötelező gyakorolni, csak akkor megnézheted, hova fejlődsz, mennyire fogsz fejlődni, mindegy, ez már te dolgod, hogy képessé válj arra, hogy minden élethelyzetben helyesen cselekedj. Nyilván ez nem egyik pillanatra másikra jön létre, hanem ez egy fokozatos dolog.
majd arra is, ugye, hogy bármilyen problémát megoldj az életedben, vagy akár ebben segítségére legyél másoknak, vagy megelőzd a problémáidat, mert ugye az a legjobb, ha megelőzöd, és más is képes legyen problémákat megelőzni. Nem kötelező másoknak a segítése, de én úgy vagyok ezzel, hogyha én sok embernek teszek jót, akkor én sem fogok rosszul járni. Az is fontos, hogy képes legyél célokat megvalósítani. Továbbá az emberek és az élet jobbítása az elég fontos lenne az ember számára. Ha az ember képes arra, hogy önmagán és másokon segítsen, akkor az létrehoz egy lelki fejlődést. Így az emberek képessé válnak arra, hogy jobban érezzék magukat a bőrükben. Tehát az ember képes arra, hogy az élethelyzeteit helyesen oldja meg, és ebben a környezetében is segítségre legyen, akinek erre szükség van, nyilvánvaló, meg aki kéri, akkor ugye boldogabban tudod élni az életedet. És az azt jelenti, hogy hát ha az ember másokat segít, akkor nyilván ez szeretet nélkül, hát nem az igazi. Tehát ahhoz, hogy valaki embereket segítsen, ahhoz kell egy szimpátia az emberek irányában. A szimpátia az a szeretetnek egy bizonyos foka. De az, hogy az ember szeresse az embereket, az, az is kell, hogy legyen benne egy ilyen békesség. És képes legyen arra, hogy békességben kommunikáljon az emberekkel. Tehát ahol szeretet van, ott békesség is van. És ahol szeretet és békesség van, ott az emberek jól érzik magukat a bőrükben. Ott mondhatjuk azt, hogy boldogok. És mivel a környezetedről is szól a történet, ezért fontos, hogy a környezetedben lévő emberekkel jól tudjál együttműködni. Nem? És ha az emberek tömegesen csinálnák ezt, hogy szeretetben, békében és boldogságban együttműködnek másokkal, akkor a Földön aranykor lenne. Ugyanis ezen a Földön 2035-re aranykornak kell lennie. Jó? Lesz is, csak nem biztos, hogy mindenki megéri. Sőt, most jelenlegi állás szerint a többség nem éri meg. Ha csak nem változnak olyan irányba. Oké? Na és akkor nézzük tovább. Én ezzel kapcsolatban optimista vagyok, megmondom őszintén. És akkor nézzük, hogy ezek megvoltak. Azért csináljuk, mert a fentiek megbíztak vele minket. Oké? Tehát azért mi csináljuk. Jó? Mert megbíztak vele minket. És ezért csináljuk közösségben, nem egyénileg, hanem együtt. Ha egyénileg akar valaki bejutni az aranykorba, hát kösse föl a gatyáját. Együtt könnyebb. Hát most gondold végig. Most mindenki látta, hogy könnyebb tanulni. Úgyhogy együtt, tehát itt az iskolákban most ugye az elmúlt több mint egy évben egy csomót otthon kellett tanulni a gyerekeknek egyedül. Előtte mi történt? Ugye együtt tanultak az iskolában. Aha, és most vannak a vizsgaidőszakok. Például az egyik rokonunk most vizsgázott. 3 tantárgyból 5-ös kapott, egyből megbukott. Érted? És előtte sose bukott meg, sose kellett pótvizsgára menni, és a 30 fős csoportból 20-an megbuktak. Érted? Na ebből látni, hogy egyedül milyen hatékonyan lehet tanulni.
és mennyivel hatékonyabb a csoportban tanulás. És egyesek úgy gondolják, hogy majd ők egyedül megváltják a világot. Jézus meg tudta váltani a világot. Nem bántom őt, nehogy nagy tisztelet övezi részemről Jézust, de megváltotta a világot. Van itt a Földön olyan ember, aki megváltotta a világot? Hát basszus kucs, még Isten sincs, nemhogy ember. Még Isten sincs, aki megváltotta a világot, nemhogy ember. Ha megváltást akarnak az emberek, akkor azt együtt kell megcsinálni. Világos ez? Ez egyedül nem megy. És nálunk ez pont erről szól, hogy együtt. Hogy minél előbb, minél több ember elinduljon a lelki fejlődés útján. A lelki fejlődést megelőzi egy szellemi fejlődés. Majd mindjárt megyünk a lelki fejlődésre, tehát egy szellemi fejlődés megelőzi. Tehát szellemi fejlődés nélkül nincs lelki fejlődés. Mert 2026-ig folyik a kiválasztása annak, hogy kik fogják tartani az aranykorban a aranykor, kik fogják tanítani, bocsánat, az aranykorba jutókat. Kik fogják tanítani? Tehát az, hogy valaki jó tanító legyen, ugye két dologra van szükség. Nem csak nagyfokú tudás, hanem nagyfokú tapasztalat. Bizonyára neked is voltak olyan tanáraid, főleg amikor a szakmádat tanultad. Milyen tanárok? Akik csak elméleti tudással rendelkeztek. És olyanok is, akik rendelkeztek elméleti tudással is, meg gyakorlati tudással is. Melyiktől tanulhattál szerinted többet? Nekem voltak, csak azért mondom, mert ha nekem voltak, hát ha neked is voltak ilyen tanáraid. És nagy különbség volt azok közt, akiknek csak elméleti tudásuk volt. Szembe azokkal, akiknek gyakorlati tudásuk is volt. Például az szakmában egyáltalán nem mindegy volt, hogy ő szakmában dolgozott, és utána tanított. Vagy nem is dolgozott a szakmában, hanem csak elvégezte az iskoláit, és utána elkezdett tanítani. Na most például az én esetemben én úgy tanítom az embereket, hogy előtte én nagyon sok mindent megéltem. Az átlagnál sokkal több tapasztalatot gyűjtöttem. Sokkal többet. És ezáltal ugye nem csak elméletben tudom a dolgokat, hanem gyakorlatban is. Mert az emberek, sőt az emberiség számára csak egyetlen lehetőség van, a lelki fejlődés. Na nézzük meg, mi a lelki fejlődés. Mindjárt oda megyünk, itt van. A lelki fejlődésnek van 7 szintje. Megnézed, az emberek bebizonyították, hogy az 1-es, 2-es lelki szinten vannak. Bebizonyították. A valahova tartozás az már egy elenyésző lelki szint azokhoz képest, mármint úgy elenyésző, hogy lélekszámban elenyésző, tehát sokkal kevesebben vannak a harmadik lelki szinten, mint az 1-es, 2-esen. Nem a világról beszélek, tehát nem a Földről beszélek, hanem abban a társadalmi formában, amit látunk, itt a nyugati társadalomban. A nyugati társadalomban van egy óriási probléma. Tudod micsoda? Hogy az embereknek nincs hitük, de nem is volt. De nem is volt. A nyugati társadalom, ez a fajta fogyasztói társadalom az emberek hitét kinevelte. Szó szerint.
és utána már úgy nőttek föl az ifjabb generáció, hogy a szülők által nem kaptak hitet. Ezért a gyerekek ebből a szempontból még rosszabbak lettek. Tehát úgy érzi a gyerekeket, hogy a következő generáció még rosszabb lett ebben a kérdésben. Tehát a fogyasztói társadalom hibája, hogy az emberek hitét elvette. Van egy alapvető olyan dolog a hittel kapcsolatban, amiből a hit igazából fakad. És egy olyan ember, akinek ez a hite megmaradt, vagy visszaszerezte, mert olyan is van, aki visszaszerezte, az másban is sokkal könnyebben tud hinni. És ez a hit az alaphit. Nem az önmagadba vetett hit, nem a másokba vetett hit, hanem a teremtődbe vetett hit. Vagy úgy is lehetne mondani, hogy az Istenedbe vetett hit. Na ez az alapja az összes hitnek. Érted? Ha ez a hit, az Istenedbe vetett hit valakinek megszűnt, vagy nem is volt, akkor van az, hogy gondold végig. Ha egy embernek van az Istenében hite, akkor őt nem öli meg a koronavírus. Neki nem kell félnie a koronavírustól. Mert tudja azt, hogy nem a koronavírustól fog meghalni, hanem meg akkor fog meghalni, mikor eljön az ideje. Világos ez? Mikor az ő jó Istene úgy gondolja, hogy na jó, akkor itt a vége. Hát eleve ott kezdődik. És akkor néztem a fiatalokat kint az utcán most baszba, nem melegszik be az arca, érted, a maszkba, mikor most már ugye azért csak 23 fok van. Mert lehet, hogy télen még jó is volt, mert melegítette az arcát. Tehát gondold végig, rögtön az ugrott be, hogy milyen Isten hitük lehet ezeknek. Hogy bízhatnak ők a saját jó Istenükben, mikor én hallottam nem egyszer, meg nem kétszer, mert nagymamám Isten hívő volt, és ő nevelt alapvetően, nem a szüleim, hanem nagymamám, hogy mondta mindig, hogy a jó Isten megsegít, a jó Isten ezt csinál, a jó Isten azt csinál, a jó, és így is volt. Érted? Na most képzeld el azt a szemét, akinek nincs ilyen hite. Tehát aki nem tud hinni a saját Istenében, az mennyire fog hinni bármiben? Tehát ahhoz, hogy az ember az életben haladjon előre egy jó úton, hit nélkül nem működik. Érted? Na most ha egy ember nem tud hinni egy olyan lénynek, amely hozzád képest mindenható, érted? Akkor ez a mindenható hogy fog segíteni? Te nem vagy mindenható ebben a formában, ahogy vagy. Olyan messze állsz ebben a formában a mindenható szereptől, hogy éhaj. De ebből a szerepből ki lehetne lépni. Oké? És ahhoz az kell, mint amit az emberek csináltak a történelemben, de nagyon kevesen. Hogy úgy indultak el a lelki fejlődés útja, hogy kizárták a hülyéket. Érted? Szó szerint. Tudod, hogy ha a családja volt a hülye, ott hagyta a családját és elment egy kolostorba, vagy elment remetének. Érted? Nézd Buddhát, fogta és ott hagyta a hercegi családot. Érted? Ott hagyta csapot papot. Ott hagyta a hülyéket. Érted? A hülye családtagokat. És elvonult. Érted?
most is lehet ilyet, hogy valaki elmegy remetének, vagy elmegy egy kolostorba, mondjuk Tibetbe. Vannak ilyenek. Érted? Vagy mit tudom én, a kristások Krisna völgybe. Érted? Van ilyen, semmi gond nincs ezzel. De most képzeld el, hogy tud elvonulni több millió ember? Nem tudnak elvonulni, érted? Mert ugye az elvonulási helyek az mindig kis közösség volt viszonylag a többihez képest. Krisna faluban sem százezrek élnek, érted? Na de, ha az ember egy olyan közösséggel veszi magát körül, ahol olyan emberek vannak, mint olyan törekvésű emberek vannak, mint ő. Érted? Akkor mi fog történni? Az fog történni, mint az én esetemben. Én lehetőleg olyanokkal, akik nem tanulnak itt, minimális kommunikációm van. Érted? Minimális. A legszükségesebb dolgokat kommunikálom velük. Oké? Okay? Miért? Pont ezért az elvért, amit elmondtam, mert egy olyan helyen kell lenned, ahol olyan törekvésű emberek vannak, mint te. Mert ha ez nem történik meg, a sok lúd disznót győz. Tehát a sok hülye hülyévé tesz. Ennyi. Érted? És a PPH pont egy ilyen közösség, ahol a hülyék gyorsan kimaradnak, vagy be se kerülnek. Érted? Mit jelent, hogy a hülye, hogy ne bántodj meg olyan nagyon? Azt jelenti, hogy tudatlan. A tudatlannak a magyar nyelvben sokféle választéka van, sokféle megnevezése. Például a tudatlanra szokták mondani, hogy buta, szokták mondani, hogy ökör, oké, okay. Marha, birka, gyagyás, lüke, sok minden kifejezése van a tudatlannak, érted? Ezért megpróbáltam finoman fogalmazni a hülyével. Oké. Okay. Úgysem esett volna akkor se jobban neked, ha azt mondtam volna, hogy buta vagy. Érted? Mert te szuper okos, intelligens embernek tartod magad. Oké. Okay. Semmi gond nincs ezzel. Azt hiszel magadról, amit akarsz. Nekem mindegy. Jó? Tehát akkor tud az ember egy lelki fejlődést csinálni, hogyha lehetőleg az olyan emberekkel minél kisebb kommunikációt művel, akik úgy lehet mondani, hogy átlag emberek. Érted? És ezt mindig így csinálták, kivétel nélkül az elmúlt több ezer évben. Világos ez? De hát sokan azt gondolják, hogy ő egyedül van, nincs saját közössége, nincs olyan, amilyen ő, mindenféle ember, jöttben, gyűjtment emberrel kommunikál, érted? Hallgatja sok hülyének a sületlen dumáját, érted? De ő hát úgy fog fejlődni, mint a rakéta. Mármint a rakéta technika, tudod? A rakéta gyors halad fölfele. Na, hát ő is úgy gondolja, hogy gyors halad majd itt fölfele. Nem, ez nem így működik. Nem így működik. Tehát az embernek el kell vonnia magát azoktól, akik nem engedik, visszahúzzák, mint ha gyeplő lenne rajtad, és húznak vissza, érted?
Hát ez olyan, mint a tyúk udvarban, a Baromfi udvarban, érted, a kopasznyakú tyúk. Hogy fogják, és az összes többiek bekerül egy kopasznyakú, a tollasnyakú udvarba, érted, és addig csípkedik, még meg nem döglik. Érted? Hát ugyanez. Addig csípkednek, míg vissza nem zuhansz arra a szintre, amin ők vannak. Érted? Mire? Erre. Hát látom, hogy persze vannak olyanok, akik feladják a szellemi fejlődést, illetve a lelki fejlődést. Vannak ilyenek, látni. Hát mivel sokan vagyunk, látni ilyeneket. Tudod, milyen gyorsan vissza tudnak zuhanni? Hát nincs egy ellensúly. Nincs egy ellen közösség, egy olyan közösség, ahol ő tartózkodik, érted? És ezért fontos, hogy neked legyenek olyan emberek a saját szervezetedben, akikkel tudtok sűrűn kommunikálni, érted? És ez ami azt jelenti, hogy a te csapatod. Nem csak idegenek, a tiéd. Ahol rád fölnéznek és tőled kérnek tanácsot. Érted? És akkor tudtok egy nevező lenni, érted? Olyan emberekkel, akik hasonlóan gondolkodnak, mint te. Hát nézd meg, elkezdtél fejlődni. És elkezdtek szó szerint kicsit idegenné válni, akik nem úgy gondolkodnak, mint te. Nem? És minél többet fejlődsz, annál inkább idegenné válnak. Tehát annál inkább nem akarsz velük kommunikálni, érted? És nem azért, mert te vagy a ki, ha én nem, hanem mert az emberek olyanok, mint a rádió, tudod? Hogy nekünk a fürdőszobában van rádió, ott is van rádió, és akkor most készültem, hogy jövök ide, és bekapcsoltam a rádiót, és akkor valami olyan csatornám volt, ami nem szokott lenni. És akkor mondom, megkeresem azt a csatornát, amit úgy szoktam hallgatni a rádión, bár ritkán hallgatok rádiót mostanában, és pont olyan időben kerestem ezt a csatornákat, amikor hírek ment minden csatornán, képzeld el. Ezáltal nem is találtam meg addig a rádiómat, vagy a csatornámat, addig még nem szólt zene, ugye a zenéről megismerem, de egyébként nem tudtam megtalálni, és képzeld el, minden csatornán, a hírekben a koronavírusról szövegelt. Kivételnék, hát mondom, ez hihetetlen. Tehát az ismerőseid is ugyanezek. Bárkivel dumálsz, érted? Ugyanazt a sületlenséget hallod. Érted? Nem a PPA-s ismerősökről beszélek. A hagyományos ismerősökről. És akkor úgy van vele az ember, hallgassa, csoda, addig fogtam, azt lekapcsoltam, azt megvártam, hogy zene legyen, és utána kezdtem el keresni újból az állomást, érted? És akkor megtaláltam a zene miatt. Hát mondom, a franc kíváncsi arra a sok azonos hírekre. Mondom, egyetlen egy olyan csatornát nem találtam, ami éppen nem a koronavírusról beszélt. Ja, hát persze, tudjuk, kormány reklámozott. Van rá pénze bőven. Oké? Okay. Ugye tegnap mentem egy ilyen olyan helyen, a országúton, nem messzire, csak itt Budapest szélétől egy pár kilométerre, és ahol tele volt óriás plakáttal. Tehát ami azt jelenti, hogy 20-30-50 méterenként volt egy óriás plakát. 10-ből 7 a koronavírussal foglalkozott. Túloldalt nem is láttam, mert ugye az nem azt néztem, hanem ami velem szemben volt, a jobb oldalt. 10-ből
7 a koronavírussal. Mondom, na akkor 16 milliárd, a legalább 16 milliárd már kezdve van költve. És akkor mi volt jellemzően? Színészek, énekesek, operaénekes, rendes ének, tehát zenés, modern zeneénekesektől kezdve minden írt ugyanaz a motto, az oltás életet ment. Ugyanaz a motto. Érted? Tehát kezdett működni a, hogy kezd működni a kormány investálás. Oké? Na most gondold végig, ugyanezek az ismerőseid. Egy hagyományos ismerőssel beszélsz, és más témájuk nem sok van, hanem jó, a hírekben is van néha más hírek, vagy időnként más hírek, jóval kevesebb, mint ugye a koronavírus hír. Ugyanez. Érted? Beszélnek erről a témáról. És ez előre viszi az emberiséget. Na mindegy, haladjunk. Valahova tartozás, már be kellene fejeznem, most nézek az időre. Valahova önmegvalósítás. Ez saját csapat nélkül úgyse tudod megcsinálni. Küldetés, aranykorba jutás. Érted? Küldetés szintje a lelki fejlődésnek. Az aranykorba jutás. De az aranykorba jutás csak egy előszoba. Bekerültél az aranykorba, olyan, mintha bemész egy házba, és benn vagy az előszobába. Még nem vagy benne a többi helyiségbe. Az élet célja, az emberiség életének a célja, tudod micsoda? A magasabb létformába kerülés. Jó, és akkor gyorsan ezzel kapcsolatban egy gondolat. Ugye a hatodik lelki szintre is már csak akkor juthatsz föl, hogyha saját csapatod van, a hetedikről nem is beszélve. És akkor nézzük tovább, de nem ide, ide megyünk. Azért csináljuk, mert előkészülünk, hogy 2035-ben aranykor lehessen. És mert az emberek azért vannak a Földön, hogy a lelkük arra a szintre fejlődjön az aranykorban, hogy egy magasabb létformába kerülhessenek. Tehát egy magasabb létformába kerülhessenek. A magasabb létforma az ott kezdődik, hogy angyali szint. Világos ez? Na most mi a különbség egy ember és egy angyal között? Az angyalnak nincs kötött teste. A kötött test azt jelenti, amiből nem tud kilépni. Tehát az angyaloknak is lehet testük. Csak abból bármikor ki tudnak lépni. Ez az óriási különbség. Oké? És egy más fajta működésben vannak ezáltal. Tehát ott kezdődik, hogy a lélek, ugye, mikor kilép a testből, akkor korlátlan tudást tud magába szívni. Tehát korlátlan tudást. Természetesen ezt a korlátlan tudást nem fogják megkapni a lelkek, csak az idő előre haladtával, ugye, ami ott fönn nincsen, mert halhatatlanság van a lélek számára. Ezért ugye akkor van idő, ha van vége az időnek. Na most az időnek meg nincs vége. Lélekformában. És ez azt jelenti, hogy ugye az aranykor egy olyan előszoba, ahol az ember azt kell, hogy megtanulja, hogy feltétel nélkül tudjon együttműködni más lelkekkel. Oké? Tehát feltétel nélkül. Odafönt egy olyan hierarchia van, ahol nincs megkérdőjelezve a felettük állók döntése. Világos ez? Nincs megkérdőjelezve. Gondold végig itt az embereknél, csak akár te hányszor kérdezted, vagy kérdőjelezted meg a feletted álló döntését. Jó, csak úgy kérdezném.
Például az is feletted álló, aki többet keres a családban. Ezt csak úgy mondanám. Még ha nem tetszik, akkor is. Oké? Az a feletted álló, aki többet keres. Jó? És hányszor kérdőjelezted meg az ő döntését? Jó kérdés, nem? Például egy gyerek hányszor kérdőjelezi meg a szüleinek a döntését? Na hát ott ilyen nincsen, odafent. És amikor lejöttél előtte, ott sem volt. És lehet, hogy azért kellett lejönnöd, mert elkezdték kérdőjelezni. Érted? Na szóval, ennyi fért bele ebbe a részbe. 25 perc szünet után önismeret coachképzésünk folytatása következik. Kapcsolódjatok át a második részbe a majd a szünetben természetesen. Tudjátok, nem én fogom ezt kihirdetni a szünetet. Én csak mondom, hogy a szünet után mi lesz. Jó, de hát át is adnám a szót a házigazdáinknak. Jó, gyorsan. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok! Köszönjük szépen Szedlacsik Miklós mesterkócsnak a képzést. Hát megint fergeteges volt, azt lehet mondani. Ez így van. Civil foglalkozásom eredetileg vasesztergályos volt, avval kezdtem, aztán még kipróbáltam vagy 10-15 szakmát, egyik se jött be nagyon. És egy tekerőnyes úton keresztül egy pár év alatt ideértünk a PPH-ba, amit hát szerintem azóta is hálásak vagyunk ezért, hogy ide kerültünk. Ez egy óriási dolog. Gyuláról jöttünk, feleségemmel egy kislányunk van, és nagyon örülünk neki, hogy itt vagyunk. Kicsit feljöttekered a szöveget? Hogy mit is kaptunk a Nyílt Akadémiától eddig? Ugye az előbb pont elhangzott egy mondat arról, hogy mennyire hallgat az ember arra, aki fölötte van. PPH-ba fölöttünk Szedlacsik Miklós mesterkócs van. 6 éve vagyunk itt. Az első 2-3 évben azért nem annyira hallgattam rá, mint mostanában, azt lehet mondani. És mindig kipróbáltuk az én verziómat, aztán beláttuk, hogy amit a Szedlacsik Miklós mondott, avval sokkal előrébb mentünk volna, sokkal kevesebb energiával. Ezért mostanában kikérjük a tanácsát, nincs vita, egyből az ő verzióját próbáljuk ki. Mindig 100%-os. Mindig sokkal jobb lesz tőle nekünk. Ezt tanácsolom másoknak is, hogy fölösleges saját verziókat gyártani bármiből is. A saját verzió az mindig az ego. Én azt tapasztaltam magam. Tehát amikor az majd én azért csak jó, amit mond, de azért csak kipróbálom az egyébként, hogy így egy picikét megyünk az úton, és akkor kicsit megváltoztatjuk, amit tanít, milyen jó lesz az majd nekünk, sose lett jó, soha nem lett jobb, szerintem. Ez így van. Tehát valóban neki akkora tapasztalata és akkora tudása van, amit ő már végigment és kapott ő is feladatokat az életben és megoldotta. Felesleges, hogy most mi újabb dolgokat kezdjünk el kitalálni. Itt ki van taposva az út, és higgyétek el, hogy egy olyan úton menni, ahol már megvannak, hogy mit, hogy tegyél, sokkal könnyebb. Én legalábbis megtapasztaltuk 6 éve, hogy mi őt követjük, mert ő valóban azért van itt ezen a földön, hogy bejuttasson minket az aranykorba. Akarsz még esetleg valamit mondani? És az aranykorhoz mi kell? Sok boldog ember. Így van. Bocsánat, ezt akartam csak hozzámondani, nyugodtan. Nyugodtan mondjad. Tehát Gyuláról érkeztünk, mint ahogy elmondta párom, 25 éve élünk házasságban. Ez a házasság is egyre boldogabb, hál' Istennek. Amikor én ide kerültem, azt hittük, hogy mennyi mindent tudunk már, mert nagyon sok képzésen vettünk részt. Aztán... Kiderült, hogy nem. Igen. Ahogy hallgattam a képzéseket, mondjuk nekem
Igazából a Szedlacsik Miklós fogott meg, és én azért jöttem ide tanulni, mert én láttam, hogy egyik az, hogy amit tanít, ő úgy él. A másik pedig az, hogy valóban amit tanít, azt be tudom építeni az életembe. Aztán, hogy hallgattam a képzéseket, voltak pillanatok, még most is vannak egyébként, mert ahhoz, hogy valóban helyre tudjuk hozni az életünket, és problémamentesen tudjunk élni, egy az mindig fejlődnünk kell, meg amit 40 éven át éltem, azt nem tudom egyik évről másik évre kijavítani. Ezért is fontos, amiről beszélt a Szedlacsik Miklós, hogy nem elég egy-két hónapos képzések. Mi itt vagyunk 6 éve, és mindig jönnek dolgok, amit ki kell javítanunk. És még arra akarok visszatérni, amikor vannak ilyen rengeteg felismerésünk, felismerésem van, volt a képzések által, és én azt figyeltem meg, hogy amikor betalál, az nem egy kellemes dolog. És azt figyelem, amikor szervezünk, és írnak emberek, válaszolnak, hogy milyen a Szedlacsik Miklós. Én azt üzenem, hogy gondolkozz el, nem a Szedlacsik Miklóssal van baj, hanem ő lehet, hogy éppen benyomott egy nyomógombot, ami éppen egy probléma benned. És figyeld meg, elemezd ki, hogy nem ő a probléma, hanem én vagyok a probléma. És higgyétek el, hogyha ezeket a problémákat felismeritek, és megoldjátok, ezt mi tapasztaljuk, nyílik az élet. És egyszerűen sokkal jobb minőségű életet tudsz élni. Tényleg az a 10 életterület, amit fönt szokott lenni a vetítővásznon, azt, ha nem boldogulunk, nem tudjuk jól kezelni, akkor valóban az életünk nem tud jól működni. Mi ezt is megtapasztaltuk. És főleg csodálatos, hogy így hozta az élet, hogy tényleg mi itt együtt vagyunk, és egy az utunk, és tényleg amiről beszélt Szedlacsik Miklós is, hogy nekünk nincs más... Nincs más alternatíva. Nincs, igen. Tehát nincs más megoldás. Nincs más változat az életre, ez van. Így van. Tehát egyszerűen csodálatos, amit el lehet érni. Gyere el és próbáld ki. Tehát tényleg ez az összeg, ami a tandíj, nem egy olyan összeg, amit szerintem ne tudnál kiadni, és hogy próbáld meg, hogy mi az, amit itt kapsz. Mert fantasztikus, hogy itt vagyunk, és én bennem akkora tudás mindig is volt, de most itt, ahogy itt vagyunk, tudás, és minél több tudásunk van, egyszerűen nyílik minden meg. Tehát nagyon jó dolog. Gyere el és próbáld meg, hallgasd meg. Itt nincs semmi kötelezettség igazából. Ha nem tetszik, akkor elköszönünk. Akkor elköszönünk tőled. Így van. A szünet után önismeret coach képzésünk lesz, melyen ha lehetőséged van, szeretettel várunk. Ha viszont úgy látod, hogy nem érdekel az ajánlatunk, örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket, és akkor elköszönünk tőled. Még azért annyit hozzátennék, hogy egyetlen szavunkat nem kell elhinni, ki kell próbálni. Nyugodtan ki lehet próbálni, és úgy a legjobb. Mert az elején az én sem hittem el, hogy ebből ez lesz. Fogalmam nem volt, hogy ez lesz belőle. Nem tudtam. Hát végül is igen, és ugye? A tudás miatt jöttünk. Igen. És aztán tényleg, hogyha én úgy érzem, hogy felőlem nem lenne etikus, hogy azt, amit én itt megtanultam, és látom, hogy az életem sokkal jobb, hogy ezt ne adjam tovább az embereknek. Igen. Tehát ezt... Sok-sok embernek meg így kell van. Ismerni. Így van. Sok-sok embernek. Van. Jó, köszönjük szépen, hogy minket is meghallgatotok. Most 25 perc fogsz következni, az azt jelenti, hogy 19:55-ig szünet van. Köszönjük szépen!